Sziasztok srácok, itt én a lábköröm vagyok, és itt van velem Macskon. Igen? Itt van Macskon, itt van ez itt sült krumpli, én csontropogtató. Ő meg Geiza meglepetés. A mai videóban egy Halloween-i külön kiadáson fogunk részt venni. Ennek a lényeg az, hogy cukorkát fogunk gyűjteni a városunkba. Ilyen pontok lesznek, ahol bemehetünk, feladatokat fogunk megoldani. Úgyhogy tartsatok velünk, remélem, hogy élvezni fogjátok. Hát megvan a csapat is. Nagyon kemények vagyunk, uraim. Nagyon kemények vagyunk. Elkezdtek versenyezni itt előttünk a fiúk, úgyhogy ki tudja, mikor látjuk őket utoljára. Meg is érkeztünk az első helyre. Mindenki nagyon nyomja magáét. Úgyhogy kezdjük is el. Elég jó kis cuccok vannak itt, ne buktassál már ki. Úgyhogy egész komoly dolgok vannak itt. Itt már csontropogtató már nem bír magával, úgyhogy nagyon nyugis, mindez itt már mindent már. Veszélyes dolgok vannak itt, de tök cukik. Meg is lennénk az első helyszínünkkel. Nekem egy egyész. Vackam, neked mi a véleményed róla? Itt van Geiza meglepetés. Vackam, milyen? Mit kaptál, Vackam? Mutasd meg nekünk. Az már eltűnt már. Aha, nagyon gyönyörű. Ez ilyen so crazy. Geiza meglepetés. Hát, te veled mi van? Én egy éjszakás kalandot. Egy éjszakás. Hoppá. Hát igen. Meg már elszírt a háttérbe. Úgyhogy megyünk a következő helyszínre, ami valamerre arra van, nem tudom. Úgyhogy tartsatok ki. Versenyezés. Valakit el akarnak kapni. Kit akartok elkapni? Hát nem látom. Úgy tűnik, el is kapták. Hát ennyit el. Hát itt is vagyunk a következő helyszínen. Úgy látszik, hogy kizárnak minket, de hát ki tudja, mi fog még itt történni. Köszönjük. Még kaptunk itt. Ó, köszönöm szépen. Hát Mackonnak is van egy gesztenyije. Köszönöm. Nekem is van gesztenyije. Mindenkinek van gesztenyije. Igen. Persze, mond. Hát nagyon bolondos helyszínek vannak itt. Úgyhogy nem tudom, mi lesz még itt. Na tegyed! Ne dobjál! Ne dobjál, nem tegyed! Na még egyszer! Szinte rá kell rakni. Rakni, nem tudom. Hogy oda kell sétálni a pókhálóhoz, és így rá kell. Háló. Megállhatsz, jó, elég van, aztán úgy. Segítek egy kicsit. És csak tedd rá. Na gyerünk talán, de! Én is ilyen volt. Te is ilyen voltál? Csak nem a pókról. Na. Na oké, ne leheted. Jól teljesítettél, a szélét eltaláltad. Mission completed. Na nézzük, pörgetés, forgatás. Az a baj. De mindenki arra fele megy. Igen. Most nagyon segítettél, de fá. Jaj, valami felrúgtam. Nem baj. Dekorációt van be. Na, majd Na, úgy van. azt meg elhajítja. Megáll és mehet. Előre menjél. Hát... Kicsit arrébb. Hoppá! Közel volt. Egyenesen. Nekem nem segítettetek. Tudjuk. Menj a brandba. Kisebbeknek segíteni kell. Anyám. Itt dobom így a gép. Nem baj. Látod, az enyém között. Valaki még Jó lett. próbálkozni? Én megpróbálom. Na hát, úgy tűnik itt a... Megtalálták a rútot. Na menjél be! Hogy? Még egy kicsit eljöttem. Gyerünk, Vackam! Még meg egy mászik. Még itt egy. Most nyomok egy buffert. Nem, fájni. Következő feladatot csinálják magba. Majdnem meg. Na milyen volt a cukorkagyűjtés? Vackam, milyen volt a cukorkagyűjtés? Igen. Igen. Okay. Hova kell rakni? Semmi.
Százra! Hogy megmered simogatni egy ogre kiszáradt nyelvét. Igen. Vagy olyan bátor? Na, akkor is szép kézzel nyújt be. Ogre nyelvét? Igen, Elő egy kézzel ezeket. kell készíteni. Tessék. Nagyon bátor. Hát, olyan Na bátor. és te vagy-e olyan bátor, hogy megmered simogatni egy óriás Száraz kenyér. Száraz kenyér volt? Azt tudom. Ez nagyon crazy menet volt. Mindenki nagyon boldog. Én vagyok itt a legkomolyabb. Gazdag nélkül. Mindenki boldog. Így Mattal zabál, ez is zabál, ez is zabál. Úgyhogy megyünk a következő place. Ez nagyon epic. Van Haribo. Ez nagyon epic eddig. Ezzel nagyon jók vagyunk. Nagyon hideg. Várj, Botti, várj meg. Ablakmosó folyadék. Ez fogyáló, gyerekek, mosalunk. Most fogyáló. Nagyon jó lesz. Nagyon jó Gyerekek, fogyáló. mosalunk meg. Egészség. Ő neki nem kell. Na milyen volt? Csontrobogtató. Ja, rohadt jó volt. Mondjuk a limonádi az jó szar volt, de a fánk az is jó. Hát a fánk az a legjobb volt. Úgy látszik, hogy ők is rohadt jól el vannak, úgyhogy menjünk a következő helyszínre. Gyerünk meg. Legalább egészséges lesz. Hát csontrepesztő beragadt szerintem ebbe a... Na érző, hogy beragadt Ebbe a úgyhogy... úgysim is. Szerintem itt fogsz már éjszakázni. Várják, ez 10/10-es lesz. Na nézzem be. Na, Szevasz! csúcs. Robi, Utolértétek az 5 éves kislányokat, nagyon jó. alatt figyelj. Vigyázz! Na, egyszer egy. Persze, nyugodtan. Választhatok mind a kettő. Na hát, ez elérkezett, ez is a legutolsó helyszínre fogunk menni. Mindenki nagyon ki van. Lábköröm sem bír el magába. Lábköröm sem bír el magába. Úgyhogy tartsak velünk. Nagyon jól érzi magát. Igen, csontrabogtató is nagyon jól el van, úgyhogy menjünk a kövi helyszínre. volt. Nézzük a nagy versenyt. Na megy tovább. Nem már! Hát ennyi lett volna ez a videó már a srácok, meg hát erre a Halloweenra. Én géza meglepetés voltam. Én lábkörön voltam. Én vatkan voltam. Nem sült krumpli. Te mi Én vagy? csotrabogtató voltam. Köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok! Ciao.